Na srácok, amit meg szeretnék nektek most mutatni, ez a Hinderer taktikai toll, hozzá egy ilyen kis lövedék formájú végződés. Ez alumínium kivitel, létezik titánból is. Méretösszehasonlításnak kerestem egy mindenki által ismert, meg sokszor tapogatott, ez a Pax Parker méretű toll. Tehát látszik, hogy azért ennél lényegesen hosszabb már így alapállapotban is, vastagabb, és természetesen nehezebb is. Ha levesszük róla a kupakot, akkor ide a hátsó részre lehet ezt föltekerni, így meg látszik, milyen komoly méretkülönbség van. Létezik ebből a Hindererből, gyártanak egy sokkal kisebb méretűt. Én azt megmondom őszintén, hogy lemértem, vagy hát próbáltam modellezni, hogy milyen hosszú lehet. Ezt nem ajánlom, inkább csak nőknek, mert kisebb kell, hogy legyen, mint ez a Parker toll, ami azért így kézbe véve, akinek egy nagyobb méretű keze van, vagy normális méretű, szerintem az nem igazán használható már ilyen célokra, mint amire ez ki lett találva. Túl kicsi ahhoz már szerintem, és viszonylag könnyű is az a darab. Ezt levesszük gyakorlatilag, ezt a kupakot, le tudjuk venni ezt a hátsó részt, és akkor ide lehet felhelyezni a különböző kiegészítőket. Többfélét csinál hozzá a Rick. És ezt visszarakjuk, ezt a kupakot, akkor látszik, hogy így még nagyobb, erőteljesebb méretű. Kézzelével gyakorlatilag mindkét oldalon használható. Így gyakorlatilag egy kubatont kapunk. Akinek a fogása nem tetszik, aztán összesen leveheti róla a klipszet is. Anyagvastagságot is érdemes megnézni. Nagyon komoly. Ez természetesen teljesen szétszerelhető, a titán és alumínium kiegészítőkkel, mindegyik teljesen kompatibilis. Egy úgynevezett Fisher Space Pen van benne, amivel gyakorlatilag az űrben is lehet írni, erre majd biztos szükségem is lesz valamikor. Akár természetesen így is használható. Már a toll mi volt, az mindenképpen szerintem szükséges. Igazából ebben a tollban az a jó, hogy így az alapkivitelben szerintem teljesen használható. Jó a fogása, próbáltam, elég jól lehet vele írni, ez fekete színű egyébként. Egyáltalán nem tűnik így nehéznek, tényleg azt lehet mondani, hogy kényelmes. És gyakorlatilag kupak fölhelyezésével teljesen alapállapotban is szerintem egy nagyon jó védelmi eszköz lehet. Megmondom őszintén, hogy lehet, hogy előbb elővenném ezt, mint egy kést, hogyha arra kerül a sor, mert azért egy késsel nagyon komoly sérüléseket lehet okozni.
és azért ott egy jogos önvédelem. Azért ez nehezen támasztható alá szerintem a magyar jogrendszerbe. Szóval mindenkinek ajánlom ezt a kis tollat, $80 az ára. Különböző színekbe kapható, kék, zöld, fekete, és természetesen a titán kivitel, nagyon szépek különben, de azoknak a $200 ára engem így első körbe visszarettentett. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót.